Kellemes napot kívánok mindenkinek, ez az Andrew City Lights szokásos hétfői tartalma, ezúttal már a City Skylines 2-vel. A jövő héten indítani fogunk egy új városépítő sorozatot, már a CS2-vel, de előtte arra gondoltam, hogy a várostervezésnek egy nagyon tipikus problémáját fogom megmutatni, ez pedig a pre-metro építése. A mai alkalommal így egy igencsak forgalmas csomópontot fogok a föld alá helyezni, és ehhez modokat fogunk használni. Ez pedig nem más lesz, mint az Underground Tram Station, amelyet bár inkompatibilisnek ír le a játék jelenlegi verziójához, de alapvetően azért jól használható, bizonyos korlátozásokkal, ezt majd meg fogom mutatni, viszont arra gondoltam, hogy ez elengedhetetlen lesz abból a szempontból, hogy tudjunk végre föld alatti villamost építeni, úgyhogy tartsatok velem és lássuk, hogyan is épül Magen városában a pre-metro. Itt vagyunk Magen városában, szóval az előző alkalomhoz képest, mikor megmutattam én ennek a villamos terminálnak az építését, illetve azt, hogy hogyan szervezem át a villamos hálózatot, elég sokat növekedett ez a Magen városa. Jelen pillanatban ez a legnagyobb városom, hiszen közel 121 000 lakos számlál, ez egy német típusú, német ihletésű város, helyenként kelet-európai elemekkel ötvözve, és viszont van nekünk egy olyan problémás kereszteződésünk, amelyet át kell szervezni, ez pedig itt a gyárnegyed közepén, azt gondolom, hogy látszik is, hogy micsoda nightmare forgalmi helyzet alakult ki, tehát ez tarthatatlan, ha más nem, legalább a villamosoknak a közlekedését meg kell oldani, mert egyszerűen jön be több villamos vonal is, itt például az 5-ös, az még el fog tudni menni, de amelyik keresztbe megy, az egészen biztos, hogy erre rá fog fázni. Nem mellesleg a buszok is nehezen tudnak itt elközlekedni. Hát igen, ez annak a következménye, amikor ennyire nagy tömegben teszi le az ember a gyárnegyedet, csak hát a probléma az, hogy miután a CS2-ben arra is kell figyelni, hogy a füstöt merre viszi a szél, és gyakorlatilag, hogyha megnézzük, akkor egy ekkora méretű gyárnegyed, amely itt van Magennek a keleti részén, az még itt is érezteti a hatását, mert még ide, erre a szigetre se lehet tenni semmilyen lakóépületet sem, legalábbis a keleti részére, mert hogy még idáig is elér a füst. Ennek következtében, mivel ilyen barátságtalan a játék ebből a szempontból a gyárnegyedekkel, hogy van egy igen komoly externáliájuk, illetve nincsen olyan gyárépület, amely ne termelne szennyeződést, maximum a signature buildingek között, ezért bizony általában egy tömbbe kell építeni a gyárnegyedeket, amelynek a következménye a hatalmas nagy forgalmi dugó. Úgyhogy ezt mindenképpen meg kell oldani, hogy legalább a villamosok tudjanak közlekedni. Igen, itt elakadt a 8-as, utána a 9-es, és ezek bizony nem fognak tudni tovább menni. Úgyhogy akkor az első dolog az, hogy megnézzük csak a villamosokat, hogy milyen járatok járnak itt, és ezeket gyakorlatilag egy kivételével meg lehet szüntetni. Tehát itt jár az 5-ös villamos, keresztbe jön a 8-as, illetve szintén keresztbe, csak ellentétes irányból a 9-es. Akkor én kezdeném az 5-ös villamosnak a megfaragásával, illetve ezt eltereljük ideiglenesen, hogy itt ez addig is el tudja jönni, amíg én itt ügyködök, és akkor addig is fönn tudjuk tartani a forgalmat. Alapvetően valószínűleg majd mindegyiket újra kell paraméterezni, mert ez a mód az nem igazán barátságos abból a szempontból, hogy már meglevő villamos vonalat tudjál átalakítani, tehát újra kell majd rajzolni ezeket a vonalakat, de valami minimális közlekedést azért szeretnék föntartani. Ránézünk, akkor ugye az 5-öst azt már megoldottuk, itt könnyebben el fog tudni
menni, esetleg ide egy ideiglenes megállót most be is lehet rakni, mert hogy ugye itt az a lényeg igazából, hogy az Industry Gibethez tudjanak átszállni. Ez egy nagy intermodális csomópont busszal, metróval, illetve S-Bahnnal, vagyis elővárosi vasúttal, ide beteszek egy ideiglenes megállót. Ez idáig tök jó, és akkor nézzük a többit, ami a problémásabb lesz, a 8-as, illetve a 9-es. A tervem az, hogy ezt a részt itt szinte teljesen el fogjuk süllyeszteni, a föld alá is itt alakítunk ki egy új premetró megállót. A 8-as villamos, hogy itt teljesen keresztül megy az Industry Gibeten, meg kéne próbálni ezt valamerre elterelni, vagy akár ideiglenesen meg is lehet szüntetni. Bár az elején azt gondoltam, hogy lehet, hogy célszerűbb megszüntetni, de ez ugye egyéb belvárosi részeket is feltár, úgyhogy akkor ezt is el kéne valahogyan terelni. Méghozzá úgy, hogy megnézzük, hogy hol vannak vágányok, és oda beépítünk egy ilyen ideiglenes vágányt. Való életben azt tudom, hogy nem így történik, tehát nem építenek ennyi ideiglenes vágányt a villamosnak, de most ezt nézzük el, és itt mi viszonylag könnyedén föl tudunk építeni egy ilyen menekülő útvonalat a 8-asnak. Egyéb esetben lehet, hogy úgy lehetne megoldani, hogy elvágnám középen, most nem ezt fogom csinálni, hanem azt, hogy itt ezeket szépen leveszegettem. Egy problémája a játéknak, hogy van, amikor a 8-ast jelzi ki, van, amikor a 9-es, szóval nem olyan nagyon egyszerű a rétegek között navigálni, de azért meg kell próbálni. Itt ez a 8-as, szintén a 8-as, és akkor megyünk szépen tovább. Ezt is itt levesszük, és már át is állt automatice az új vágányra. Azzal védeném meg a dolgot, hogy akkor majd a későbbiekben ezt is föl lehet használni, mint új vágányt. 2 megállópárt beépítünk, és akkor innentől kezdve a 8-as is maradt. Tehát, hogy akkor ezt nem repülővágánynak építettük, hanem végleges megoldásnak szántuk itt, és akkor itt a 8-as is. Jó, 8-as is meg van oldva, következő a 9-es villamos. Na, de a 9-es villamos az a legjobb kérdés. A 9-es az nagyon messzebbre nem megy, tehát itt van még a farmos területeknél, de ez tulajdonképpen ki tudja szolgálni az 1-es villamos is, úgyhogy itt azzal fogunk élni, hogy a 9-est azt visszabontjuk, szépen, igen, hát egy ilyen kis csonka járat lett belőle, azt tudjuk akkor megcsinálni, hogy itt van egy ilyen ideiglenes forduló, ezt idáig vezetjük, gyere szépen, így idáig, és akkor szépen kulturáltabban tud ez itt elhelyezkedni, és akkor van nekünk egy csonka 9-esünk, most már majdnem mindent leszettünk, és a kimaradó szakaszon akkor pedig az 1-essel tudjuk ezt pótolni idáig. Nem biztos, hogy ennek olyan akkora nagy jelentősége van, de lehet, hogy mégis vannak, akik szeretnének utazni vele. Itt beépítjük az összekötő vágányt, amúgy nem muszáj vele ennyit szenvedni. Lehetett volna akár azt is csinálni, hogy megszüntetjük mind a 3-at. Én most csak próbáltam egy elegánsabb megoldást mutatni. Itt még hiányzik valami beépített kapcsolat. És igen, itt még az 1-es az tesz egy nem kívánatos kitérőt. De ezt mindjárt meg fogjuk oldani, hiszen itt amúgy is fel akarom szedni a vágányokat. Itt. És ezzel egyébként ezt a hidat is meg kell szüntetni, amely pedig majd a buszt fogja elterelni, de a buszok azok maguktól el tudnak terelődni, úgyhogy ez nem probléma. Itt ezt abszolút meg lehet szüntetni,
és akkor innentől kezdve indulhat az építkezés, még az egyesnek megoldjuk a sorsát. Igen, barátom, itt miért nem tudsz visszamenni? Azt nem tudom, viszont akkor be tudunk építeni ide egy kicsi hurkot. Ez amúgy is itt eléggé zavarérzékeny lesz, tehát itt még ez az érthetetlen dolog, amit csinál, de már értem, hogy miért, mert hogy itt nincsen neki elég helye. Így már majd lesz. Úgy. Kicsit kellett rajta fazonírozni, de akkor így most megvan az egyesnek is a vonala, még itt ezt az összekötőt, ezt meg kell szüntetni. Itt akkor kiderül, hogy azért nem tudott átjönni, mert túlságosan éles a kanyar. Erre figyelni kell, hogyha villamosozunk, akkor ne legyen éles a kanyar. Csökkentjük a fan területet, ezt itt beépítjük, és akkor így most már elvileg jó lesz. Igen. Így akkor van egy hosszabb egyesünk, és mindent sikerült, minden más sikerült ki pucolni, úgyhogy akkor most nekiállhatunk a dolog érdemi részének. Hello! Tudod, mitől működik ez a csatorna? Igen, tőled. A te kommented, lájkod, illetve feliratkozásod ugyanis segít benne, hogy hétről hétre egyre jobb tartalmakat tudjak készíteni. Szóval, ha tetszenek a videók, és érdekelnek a városépítős, tycoon vagy stratégiai játékok, akkor nyugodtan dobj egy feliratkozást. Minden héten új tartalom, magyarul közérthetően, sztorikkal. Játszunk együtt okosan és szórakozva. Írd meg kommentben, hogy te milyen játékokat látnál szívesen a csatornán. Andrew City Life, ahol a minőségi gameplayeket találod. És akkor most jön az, hogy elkezdjük beépíteni ezt a premetrót. Tehát az lenne a terv, hogy innét indul egy alagút, és egy 3 ágú alagutat hoznék létre a 3 iránynak megfelelően. Ez pedig akkor úgy fog tudni működni, hogy innét indul ki majd a villamos. Az egyébként meggondolandó, hogy mivel már itt tumultos van, hogy akár előbb is el lehet kezdeni ezt a premetrós alagutat, akár már egyébként itt bemehetünk az alagútba, és azzal elég sok problémától mentesülünk. Tehát akkor ez azt jelenti, hogy itt még le kell venni ezt a farmos területet, még itt, és akkor most megfogjuk, kilőjük a snappinget, és innét indulhat lefelé a premetro. Így egyszer, és ide már be is lehet építeni az első megállót. Ez egy nagyon egyszerű kis történet egyébként, próbálok úgy, hogy minél kevesebb legyen a rombolás, mert ez egy ilyen nagyon egyszerű, a metróállomásra hajazó kinézettel rendelkezik. Ez az Underground Tram Station, viszont arra lesz jó, hogy a föld alá lehet tenni a villamost. A másik pedig, a központi premetro megálló, az pedig itt lesz, közvetlenül a vasútállomás mellett. Ide akár 2 ilyet is föl lehet húzni, egészen egyszerűen azért, mert itt nagy forgalomra számítunk, tehát nyugodtan nem leszek szívbajos azzal, hogy most a gyárnegyedet pusztítom, amúgy is jó lenne hosszabb távon itt megritkítani a gyárakat, mert túl közel vannak a lakó épületekhez, és akkor itt fogom és szépen összekötöm, itt egy kicsit meg kell emelkedni, uriasan, itt szépen fogom és összekötöm a premetrót. És ahol ki fog jönni ez a föld alól, az valahol itt lesz majd. Praktikusan azt mondanám, hogy itt van elég hely ennek a rámpának, és akkor ide majd még egy megállót be lehet építeni. Ugye az lenne a cél, hogy itt mindent megszüntessünk, tehát itt felszíni villamos közlekedés gyakorlatilag nem fog maradni,
ezeket így, mivel ugye itt nincs is átmenő villamos közlekedés, hiszen már mindegyiket elpakoltam, ezeket itt meg is lehet szüntetni, egészen azt gondolom, hogy idáig. Itt majd, hogyha szükséges, akkor be lehet építeni még egy ágat. Itt ezeket a megállókat is meg lehet szüntetni. Úgy kéne ezt megcsinálni, hogy itt ereszkedik le a premetró. Ennek is kell azért egy hely, hogy normálisan le tudjon menni. Ez itt egyszer. Most itt ezt a másik vágányt egyelőre, hogyha jól nézem, akkor akár nem nagyon fogjuk tudni bekötni, de be fogjuk tudni kötni. És akkor itt megvan a másik ága, és hiányzik még a harmadik ága ennek a történetnek. Itt ezt beépítjük, és a harmadik ág, az pedig, kérem szépen, innét fog jönni. Ahol most ugye van villamos közlekedés, ez ugye a következő ütem, hogy akkor ezt is el kéne terelni, vagy azt mondani, hogy akkor építünk neki egy külön részt. Ugye itt az a probléma, hogy nem csak a gyáripar van itt, hanem a teherszállító vonatnak a terminálja is, tehát ez duplán forgalmi problémát jelent ennek a térségnek. Úgyhogy most akkor itt a következő fázisban a 8-as az itt megy keresztül, az 5-ös az, amit eddig meg tudtunk még oldani, hogy normálisan menjen, viszont itt kéne, hogy lemenjen a premetró, tehát akkor ez azt jelenti, hogy az 5-öst is el kell terelni, hát praktikusan az kéne, hogy beterelni az új vonalra, már ezt akkor most itt kilőjük, akkor most jön a megszakítás. Ugye a City Skylines 2-nek egy nagy problémája a CS1-jel szemben, hogyha nagyon bonyolult úthálózatokat építesz, akkor az Istennek nem engedi megszüntetni, tehát itt konkrétan még meg se lehet szüntetni, csak úgy, hogyha én ezt itt lebontom, tehát majd, hogy nem, itt az alapjáig kell az egészet visszabontani, és még a felüljárót is el kell takarítani, mielőtt vissza tudom építeni az egészet. Nem a legjobban oldották ezt meg. De most akkor már meg tudjuk építeni a következő ágat, és ez viszonylag simán ment is. Ide is beépítek egy összekötő alagutat, meg az sem árt, hogyha így rá is tudnak majd kanyarodni. És akkor elvileg a premetró alagút az készen van, még egyetlen egy ág az, amit be lehet építeni, ezt már viszonylag könnyen lehet megtenni, mert hogyha itt leküldjük a föld alá a villanyt, akkor megvan ez az ág is, és akkor gyakorlatilag most sikerült azt elérni, hogy a villamos teljesen a föld alá sikerült rakni, van több megállója is, tehát itt van egy, meg még egy premetró megálló, ide egyébként akár még egyet is be lehetne építeni, meglátjuk, hogy a későbbiekben ez majd szükséges lesz-e. És akkor következzék a vonalaknak a beizítása. Van tehát itt egy 9-es vonalunk, elsőként ezt kéne ide behúzni, csak nem a 8-assal kéne kezdeni. Nem, jó lesz a 8-as. 8-as, az errefele megy, azt csak úgy fogjuk tudni megoldani, hogyha ide még beépítünk egy összekötő vágányt. Így. Tehát akkor a 8-as vonal az, ami elkerüli, vagy nagyjából elkerüli ezt a részt, az 5-ös az meg már be is varázsolta magát a föld alá. Akkor igazából itt nekem csak annyi a dolgom, hogy itt az 5-öst azt megszüntetjük, maradt a 8-as és a 9-es, itt van akkor az 5-ös villamos, ez az, ami úgy fog átmenni, hogy nem áll meg
ennél az intermodális csomópontnál ez nem feltétlenül jó, tehát ezen kéne valamit változtatni, hogy legalább akkor itt legyen egy megállója, vagy akár itt. És akkor most jön az, hogy teljesen újjá kell építeni, mert van, amire nem gondoltam. Berakjuk a 8-ast, ez egyszer. Akkor itt van a 9-es, amit most akkor vissza tudunk építeni, amennyiben ezt itt visszabontjuk, ez egyszer, és akkor itt fog kijönni, tulajdonképpen ezen a rámpán, és a 9-es az ugye eddig tartott, itt pedig, ahol visszafele jön, meg kell ezt itt fogni, itt tudjuk visszavarázsolni. Igen, még azt jelzi, hogy nem találja az útját, de majd mindjárt megoldjuk. Itt jöhet ellentétes vágányra is, és akkor itt a 9-es, amely akkor megy tovább erre, illetve erre, és így akkor a 9-est is sikerült helyre rakni. Hát elég érdekesen jön egyébként, mert itt csinál egy ilyen kunkort, és akkor így csavarodik le a 8-assal együtt, de akkor ide még be lehet építeni egy közös megállót. 1, 2, 3 és 4, és akkor most már tényleg csak az 5-öst kell megoldani. Itt, hogyha akarjuk, és azt úgy akkor egyszerűbb megjegyezni, így is jöhet, hogy a 9-es az ide jön, és akkor van még valahol nekünk egy 5-ös vonalunk, amit most elvágott itt ideiglenesen, igen, ezt látom is, illetve a 8-assal is csinált valami kis marhasságot, ezt ilyenkor az ilyen drasztikusan szoktam megoldani, de ugye itt az a probléma, hogy szemben a CS1-jel nem igazán tud 90 fokban kanyarodni a villamos. Tehát erre mindig figyelni kell, hogy úgy építsük meg. Ez a jó, hogy mennyi minden menet közben derül ki. Most újra indítjuk a játékot, és megnézzük, hogy vajon hajlandó-e. És úgy tűnik, hogy hajlandó. Na, akkor nem is kellett semmit se újra paraméterezni. Ez nagyon vagány így, mert eddig mindig az volt, hogyha ilyen underground akartál építkezni, akkor teljesen újra kellett húzni a villamos vonalakat. Most viszont sikerült azt megoldani, hogy teljes egészében a föld alá sikerült rakni ezeket a villamosjáratokat, és akkor innentől kezdve el is fogják tudni kezdeni használni. Itt maradt még nekünk egy extra megálló, ezt a későbbiekben majd fel lehet használni arra, hogyha még több járatot szeretnénk ide hozni. Nem maradt más hátra, mint hogy alakítsuk ki ezeknek a megállóknak a környezetét, illetve nevezzük el őket. Ezt itt már elneveztem, ez lesz az Industriegebiet, vagyis gyárnegyed németül, mert itt egyébként minden német, amúgy egyébként az utcanevek is, ehhez csak át kell állítani a játék nyelvét németre, mint ahogyan már mutattam egy korábbi shorts videómban, most ezt meg is fogom tenni, hogy autentikusabb legyen a végeredmény, és akkor innentől kezdve lehet látni az utakat is,
németül, illetve minden más is németül jelenik meg. Ez igazából nekem nem szokatlan, mert a 90-es években, amikor én voltam fiatal, akkor még nagyon sok közlekedési játék német nyelven volt elsősorban elérhető, sőt, a nagynénémnek volt egy olyan számítógépe, 1980-as évekbeli, nem is Commodore, de valamilyen tényleg muzeális csoda, amely német nyelvű volt, úgyhogy a Bitte warten, a kérem várjon, az nagyon is ismerős számomra, de nem tudok németül, viszont annyira igen, hogy legalább majd a játék nyelvét vissza tudom állítani. Van ez az új lehetőség is, ez most a legfrissebb fejlesztése a City Skylines-nak, illetve az Iceflake-nek. Ez arra lesz jó, hogy nem kell meghúzogatni a terepet, hanem egyetlen egy mozdulattal lehet ezt megalkotni. Az más kérdés, hogyha egyszer befestetted, akkor már nem tudsz ráfesteni, akkor először vissza kell állítani az eredeti állapotot, és utána tudsz rá festeni. Minden esetre abból a szempontból szerintem nagyon jó ez, hogy könnyebbé teszi a dekorálást. Az lenne a jó egyébként, hogyha még több ilyen textúra lenne, mert ugye ez azt jelenti, hogy nem kell így körbekeríteni, mint ahogyan az előbb mutattam, hanem meg lehet ezt oldani egyszerűbben is. Ami mindenképpen egy jó dolog. Ide még szerintem egy parkot be lehet építeni, játszóteret a gyárnegyed közepében nem, de mondjuk egy ilyen 4 oldalú parkot, azt igen. És 50-es komforttal rendelkeznek ezek az állomások, lassan szerintem el is fognak kezdeni jönni az emberek, csak hát ugye még kora reggel van. Itt a későbbiekben ezt a részt, ezt majd teljesen lehet szanálni, bizonyos dolgokat már most el lehet kezdeni egyébként építeni, például mondjuk nagyméretű irodaházakat, mert azok nagyon jól illenek a vasútállomások környezetébe, úgyhogy mondjuk ide ezt meg lehet tenni. Még mutatok egy trükköt, amit mostanában szoktam használni, ez pedig az, hogy érdemes megnézni, hogy végülis milyen irodát várhatunk, hogyha itt föl fog épülni. A játéknak a logikája az úgy működik, hogy amennyiben ezt a 4x6-osat ki tudja tölteni a megfelelő épülettel, akkor kitölti, hogyha nem, akkor pedig tetszés szerint osztja fel a zónákat. Éppen ezért jó, hogyha van Find It modod, mert a Find It mod segítségével akkor meg tudod ezt keresni, itt le tudod nyitni, hogy ez legyen 4x6-os. Van, amikor ezt el szoktam rontani, de most éppen jó. Itt van a magasság, itt van a szélesség, most ez német nyelven jelenik meg, de az mindegy. Viszont így látjuk azt, hogyha építek egy sima Office Height, akkor ez pontosan ki fogja tölteni a zónát. És akkor így meg lehet spórolni olyan vesződtségeket, mint hogy kitölti-e a zónát, fog-e működni, hogy fog az kinézni, és így tovább. Tehát ezt érdemes lehet észben tartani szerintem. Itt pedig akkor ezt nagyon egyszerűen már parkokkal le lehet védeni. Igen, ne húzzunk bele az aljába. Ezt könnyebb mondani, mint megtenni, mert akkor automatice újra fog épülni. De most már így jó lesz. Ide még pár bokor, tényleg csak mutatóba, és pár fa. Most egyébként egyre több dekorálási lehetőséget fedezek föl a CS2-ben, és hát az az igazság, hogy az is jó, amiket az Iceflake csinál, csak még szokni kell azt, hogy mostanában inkább ezekre az apró frissítésekre mennek rá, és nem az új tartalmakra, pedig az egy közel 3 éves játék esetében már igencsak ráférne a CS2-re. Itt még akkor megnézzük, hogy ha 3x2-essel építkezünk, akkor
hogyan tudunk szépet beépíteni. Például itt van ez a kínai típusú nagyméretű irodaház, ez a Region Pexes, úgyhogy akkor ezt is be tudjuk építeni. Itt pedig a felesleges zónát le is lehet szedni. És akkor fokozatosan majd ezt át lehet alakítani egy iroda negyeddé, amely sokkal kevesebb forgalmat fog vonzani. Na igen, sajnos azért az alapvető problémák még nem teljesen tűntek el, gyakorlatilag ez rengeteg hatos busz, amely itt megakadt. Most, hogy nincsen villamos, azért már jobb lesz a forgalomnak az áramlása, közben már 6 delikvens várakozik is, ami már rögtön 8, és itt akkor át tudnak majd szállni a későbbiekben. Itt vagyunk a reptér melletti, szintén hatalmas gyárnegyednél. Magen városában eléggé sok ipari negyed van, kicsit hasonlít Stuttgarthoz az egész, de annál talán síkabb a történet. Itt pedig a 8-as villamos, a 11-essel párhuzamosan megy, ez azért egy érdekes, mert a 11-es az express villamos, ami nem áll meg mindenhol, a 8-as pedig mindenhol megáll, de a 11-es itt egy megállót az kihagy. És akkor most már, ahogyan elkezdett besötétedni, öles léptekkel haladunk, még hogyha ez egy kicsit képzavar is, a premetró szakasz felé. Lassítom is, ahogy lemegyünk az alagútba, itt még egyszer megmutatja magát a villamos, és akkor itt a Hürgel Randstrasszén felszállt egy kemény ember egyelőre. No, tehát így néz ki az, hogy hogyan kell átépíteni egy villamos kapcsolatot, amely elsőre bonyolultnak tűnik, de gyakorlatilag ezekkel a megállókkal nagyon jól megoldható, és ezt a premetrót már máshol is alkalmaztam, hiszen például a 8-asnak a belsőbb szakaszán is lehet találni ilyen premetrós megoldást. Bátorítalak titeket is, hogyha van kedvetek, akkor próbáljátok ki ezt a módszert, mert nagyon sokat lehet vele nyerni azzal, hogyha a villamost a föld alá helyezed. Én ezzel megköszönöm szépen a szíves figyelmeteket, ez volt a City Skylines 2 szokásos hétfői tartalma. A jövő héten indul Brüsszeldám, egy új belga-holland típusú várost kezdünk el építeni, természetesen csatornákkal. Várlak benneteket akkor is. Mindenkinek kellemes hetet kívánok, sziasztok!